we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times. Sziasztok, üdvözlünk a Hungarian Nomads csatornán! Mai napon eljöttünk Antiochia területére Medeimből, Guatape városa mellé, az El Peñol sziklához, amit mindjárt meg is fogunk mászni, valamint utána hajókázni is fogunk itt a mögöttünk látható lagúnán, illetve tóvidéken, utána pedig megnézzük Guatape városát, úgyhogy mindenképpen érdemes itt maradni. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Fel is értünk az El Peñol szikla tetejére. Azt kell tudni róla, hogy ide nagyjából 800 lépcső vezet föl, de úgy értve teljesen föl, semmi pihenővel, de persze meg lehet állni közben. Nagyjából egyébként reálisan egy ilyen 4 óra 20 perc alatt kényelmesen fel lehet érni, de azért meg fogtok izzadni a végére, illetve lihegni is lehet rendesen. Ahogy mögöttem is látjátok, egy ilyen folyóvidékről beszélünk, ami régen nem teljesen így nézett ki. Ez a szabályozás után nyert el a mai formáját. Régen itt feküdt El Peñol városa, amit viszont így a folyószabályozások miatt el kellett süllyeszteni, konkrétan elsüllyesztették, és arrébb telepítették az egész várost, úgyhogy ma már van egy új Peñol város is. Így viszont most, hogy áthelyezték a várost, azt lehet mondani, hogy ez egy eléggé nagy konfliktus szült, ugyanis Guatape és El Peñol városa mostanában állandóan harcolnak egymással, hogy kihez is tartozik ez az óriási szikla, amin éppen állunk mi is most. Biztos, hogy megéri ide följönni. Nagyon sok lesz a turista, viszont ez a látvány magáért beszél. Ami érdekesség, hogy a hegy maga, ez privát tulajdon, tehát hogy ez egy család tulajdonában van, ők szervezik ezt, nem állami tulajdon, hogy esetleg az így vonzza a turistákat, az abszolút magánkézbe megy. És ahogy látjátok, mögöttem is, ahogy fölértek, találhattuk egyből éttermeket, tudtok venni innivalót, illetve persze szuvenírt is, hogyha azt szeretnétek. Az El Peñoltól átjöttünk ide Guatape városába, ahol is kipróbáltuk a helyi nevezetességet, a helyi nevezetes kaját, ami a bandeja paisa, soma normálisat, én pedig a vegán verziót, és összességében azt lehet mondani, hogy kicsit hasonlít az angol full English breakfastre, mert hogy van benne kolbász, meg bab, meg tojás, meg igazából sült krumpli, meg rizs, meg mindenféle. Igazából annyi a helyi különlegessége, hogy van hozzá plantain, ami ez a főző banán megsütve ilyen különböző formákra. A lényeg, hogy most meghajáltunk, és indulunk nem sokára hajókázni a mögöttem látható csatornára. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
could see the moon, side by side and through. No limit to what we can do. Visszajöttünk Guatapé városába. Ez az utca, ahol most vagyunk, azért fontos, mert ez volt a legelső, ahol ezt az ilyen színes építkezést, amit mögöttem látok, alkalmazták. Azóta ugye ez elterjedt, az egész városra ez a jellemző, ezért is hívják Kolumbia legszínesebb városának. Ahogy itt látjátok mellettem, mögöttem, a házak alsó részére van egy ilyen tipikusan jellemző díszes építészeti stílus. Eznek az volt a lényeg, hogy igazából minél díszesebb legyen, minél színesebb legyen tőle a ház, ezért van az, hogy gyakran eltérő színű a ház egészéhez képest az alsó része. És manapság, hogyha valaki itt építkezni szeretne Guatapéban, akkor ez elvárás. Nem törvényileg, viszont nagyon nagy lesz rajtad a nyomás, hogyha olyan házat akarsz építeni, ami nem illik bele ebbe a stílusba. Úgyhogy vannak erre külön művészemberek, akik ezzel foglalkoznak kifejezetten, hogy a házaknak ezt az alsó részét dekorálják. Van, ahol egyszerűbb ilyen geometriai mintákat láttok, mint például itt mellettem a két oldalon, de lejjebb vannak olyanok is, ahol egészen megmunkált, aprólékos darabok vannak alulra kiépítve. Egyébként gyönyörű látvány, és nagyon ajánlom mindenkinek, aki Medellín környékén jár, hogy egy napot szálljon rá erre a részre, mász meg az Alpenyolt, és utána jöjjön le ide Guatapéba, hogy megnézhesse ezt a gyönyörű várost. Oh, well you know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Ennyi volt a mai videónk mára, reméljük, hogy nektek is tetszett legalább annyira, mint nekünk. A következő videóban megpróbálunk egy kicsit autentikusabb élményt is átadni, amiről híres Kolumbia. Ezt reméljük, hogy tudjuk is hozni. Kövessetek minket addig YouTube-on, Facebookon és Instagramon, és jöjjetek vissza a legközelebbi videóra. Sziasztok! Even in the hard times, you and I can weather any storm.